Ez a Tempó a Szakcsi Rádió improvizációra épülő műsora. A játékban segítségünkre lesz 3 kártyapakliból álló kártyarendszer. A vendégünk húzni fog majd egy kártyát, és improvizálni fog majd arra a szóra, amit a belső hangja diktál. Vendégem Gyémánt Bálint, jazzgitáros. Szia, nagyon köszönöm, hogy itt látok. Nagyon nagy örömmel veszek részt ebben a tudományos kísérletben, úgyhogy nagyon izgulok, várom az Mi is végtelenül izgatottak voltunk, és nem véletlenül rád esett a választásunk. Ha jól tudom, akkor te szeretsz improvizálni a színpadon, és mennyire engeded ott meg ezt magadnak? Abszolút, az improvizáció az nagyon fontos, vagy szerves része a zenémnek. A jazz az eleve, tudjuk, hogy rengeteg szabadságot ad, nem csak az előadónak, de a hallgató számára is. De az improvizáció az soha nem összevisszaság. Ez nagyon fontos, hogy mindig van benne valamiféle rendszer. Az improvizáció tulajdonképpen egyfajta kommunikáció. Ugyanúgy, mint ahogy mi most itt a magyar nyelven keresztül beszélgetünk, és értjük meg egymást, és te nem tudod, hogy én mit fogok mondani, és én nem tudom, hogy te mit fogsz mondani, hanem reagálunk egymásra. Ugyanezt történik a zenében is, úgyhogy igyekszem majd egyszerűen csak nyitott füllel és nyitott szívvel reagálni a kártyákra, amiket húzok. Említetted az előbb, hogy ugye mi is egymással kommunikálunk, ugye verbálisan mindezt. Ha már itt a játék előtt vagyunk, fogsz húzni bizonyos szavakat, és ezt neked nonverbálisan kell majd kommunikálnod. Milyen eszközeid vannak egyébként erre? Hoztam magammal mindenféle izgalmas effektet, ezért például gondoltok arra, hogy milyen térben akarom elhelyezni a hangot, hogy egy nagyobb templomban szólaljon meg a gitáron, vagy éppen egy kisebb, intimebb környezetben. Hoztam magammal elektronikus vonót, úgyhogy nagyon igyekeztem minél szélesebb spektrummal felkészülni erre a számomra is tulajdonképpen kiszámíthatatlan változókra. Szerintem kezdjünk is akkor egy húzással, és majd arra kérlek, hogy a hangkártyából húzz először, ezt fordítsd is föl. Legyen ez. Mit húztál? Hát ez a zenének az egyik nagyon fontos része, a csend. Nagyon jó. Ez egy nagyon fontos kártya, de jó, nagyon izgulok, ha már az első ilyen jó. A csend az egyik legfontosabb része a zenének, hiszen az, ami perspektívát ad, az, ami kontrasztot ad. Arra kérlek, hogy húzz még egy egy-kártyát a flow, illetve a tér kártyából, ezt ne fordítsd föl. Ezt majd te fogod nekem mutatni majd közben? Én fogom, így van, mehet közben adni, hogy legyen egy kis meglepetés közben. Egy kék, egy szürke. A triótoknak van a Vortex of Silence című, így ami igaz, később ugye az albumnak a névadója is így lett igaz. számotok. Mennyiben álltál máshogy egyébként ahhoz a csendhez, mint mondjuk ehhez a csendhez? Igazából ezt úgy kell elképzelni, szerintem, hogy egyszerűen csak, ha nem is szó szerint becsukom a szemem, de hogy megpróbálok hallgatni, és megpróbálok arra figyelni, hogyha megfogok egy hangot, az engem hova visz tovább. Igazából csak bedobok egy követ a vízbe, és nézem a hullámokat, hogy merre mennek. Egy fél évet tanultam a Norvég Zeneakadémián Oszlóba, és ott volt egy fantasztikus tanárom, aki mindig azt mondta, hogy egy jó jazzzenész, vagy egy jó zenész, az olyan, mint egy vadászkutya. Beleszagol a levegőbe, és csak arra fut, amerre úgy érzi, hogy mennie kell, amerre az intuícióink vezetnek, abba az irányba menjünk, és én is ezt igyekeztem követni. És jött is ugye neked rögtön rá egyébként egy elég erős illat, a pulzálás. Ez egy nagyon erős kontraszt a csenddel, és hogy nyilván erre én is nagyon könnyen rá tudtam feküdni. Nagyon fontos, hogy nincsenek jó meg rossz megoldások, nincsenek jó meg rossz döntések, egyszerűen csak hinnünk kell a döntéseinkben, és talán ez az élet minden területén hasonlóan van. Milyenkor a zenei lüktetése, amikor mondjuk különböző formációkkal állsz fel a színpadra? Mindig arra igyekszem fókuszálni, hogy mit tudok hozzáadni az egészhez. Mielőtt belépek játékosként a zenébe, először hallgatóként próbálok meg a részévé válni. Mindig arra próbálok gondolni, hogy az vezérel,
hogy vajon mi az, ami minden hiányzik. Hogyha úgy érzi az ember, hogy nem hiányzik semmi, akkor nem játszik semmit. Ez az egyik legnehezebb dolog szerintem, vagy ahhoz kell a legnagyobb bátorság, hogy az ember valóban csendben tudjon maradni hangszerrel a kezében. Nagyon sok ilyen egyszerű döntés van. Hány döntés van egyébként reggel egy városba például, amikor elindulsz, és akkor megállsz, jobbra fordulsz, balra fordulsz, amikor becsuktam a szemet és hallgattam a város részletet, akkor valami ilyesmi jelent meg a fejemben. A város nekem legalábbis mindenképpen a zaj, meg a nyüzsgés, a sokszínűség, a vibrálás, ami eszembe jut, és ez az, amit igyekeztem valamilyen auditív lenyomattal tulajdonképpen bemutatni. Egyáltalán nem tudnám felidézni azt, hogy milyen volt, amit játszottam. Már nem csak úgy, hogy most tetszett vagy nem tetszett, hanem hogy most mennyire volt dinamikus vagy nem dinamikus, de hogy pont ez a szép a művészetben. A legfőbb feladatunk az, hogy érzelmeket váltsunk ki, hogy elgondolkodtassuk az embereket, a saját perspektívánkból mutassuk meg akár ugyanazt a témát, amit mindannyian ismerünk. Van ilyenkor egy lenyomat, ami képződik benned erről a 1,5-2 percről? Meg lehet ezt körül lehet határolni, vagy ez csak egy érzés, amit megint valószínűleg hangszer elé, vagy valami elé kéne ülni, és úgy kéne kiadni magunkból? Inkább egy érzésként gondolok vissza rá, illetve nyilván én professzionális zenészként fel tudok idézni eszközöket, összességében meg nem kell, hogy bármiféle elvárásunk legyen a végtermékkel kapcsolatban. Városban szeretsz alkotni? Tehát szereted azt, hogyha tudod, hogy van körülött egy nyüzsgés, még ha a szobában nincs is? Vagy te az a típus, hogy aki elvonul a világ elől, természet és úgy alkotsz? Szerintem ez nagyon-nagyon változó, és nyilván a felnőtt emberként már tudom, hogy az élethelyzetek is alakíthatják ezt. Szükség van arra, hogy az ember megteremtse azt a belső csendet, de nekem nagyon fontos a kontraszt. Az is előfordul, hogy épp a város zaja az, ami inspiráció, éppen az a nyüzsgés, éppen ez a villódzás, hogyha fényekre gondolok, de az is előfordul, hogy inkább egy picit megpróbál az ember elvonulni, és megpróbál inspirációt meríteni, akár a csendből, akár a természetből, tehát hogy nagyon sok lehetőségünk van, de igazából bármi lehet inspirációs forrás. Tehát, hogy szoktam mondani, hogy már fogmosás közben is jutottak eszembe szerintem jó dolgok, mert egy olyan ritmus, vagy egy olyan groove alakult egy jól sikerült fogmosásból. Nekem az a feladatom, hogy nyitva tartsam a fülem, a szemem és a szívem, és hogy megpróbáljam észrevenni azt, amikor a zene szól hozzám, és az az én feladatom zenészként, hogy ezt valamilyen formában megmutassam a körülöttem lévő embereknek. Hát egy biztos, hogy innentől kezdve a fogmosás, ez teljesen más, hogy fogok majd rátekinteni a jövőben. Örülök, hogyha hozzájárulhattam. Nagyon köszönjük, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy itt láttam. És önöknek is köszönjük, hogy velünk tartottak, maradjanak tempóban mindenképpen, a linkre kattintva a leírásban pedig megtekinthetik Bálintnak a teljes vágatlan anyagát.